Eljött az ideje a májusfa kitáncolásoknak, amit Tamási hagyományőrző csoportja, a Pántlika Néptánc Együttes is megejtett. Az eseményre a hosszú múltra visszatekintő évzáró gála műsor után került sor. 2003-ban alakult meg az együttes, és már 2004-ben rendeztünk egy évzáró műsort. Akkor még az volt a célunk, hogy a szülők lássák, hogy a gyerekek mennyit fejlődtek, mivel foglalkoztak. És hát ezt ugye illik minden évben megmutatni, hogy a gyerek miért jár hetente néptánc órákra. És akkor már azért úgy bővült a repertoár is, a közönség is kicsit más lett, már jöttek olyanok is, akiknek nem családtagjuk táncol az együttesben, hanem csak érdekli a néptánc, vagy szereti az ilyen jellegű műsort. A hagyomány ápolása a Tamási kultúrájáért alapítvány a délután folyamán befolyt összeget teljes egészében a néptánc együttes fenntartására fordítja. Az együttesre fordítjuk vissza, vagy zenekart fizetünk belőle egy-egy próbára vagy műsorra. A viseletek is elég sokba kerülnek, és elég széles, szép viselet ruhatárunk van már, úgyhogy amit igényel az együttes, hogy azt pótoljuk a bevétellel. A néptánc együttes évek óta megeleveníti a májusfa állítás és kitáncolás hagyományát. Az együttes fiú tagjai és segítőik május 1-ére a műfáz előtt idén is felállították a lányok tiszteletére a szalagokkal ellátott májusfát. A kitáncolás alkalmával, miután kidöntik a díszes fát, a fiúk a lányok neveivel ellátott szalagokat átadják számukra, melyért cserébe nekik is, és az érdeklődőknek is jár a vendéglátás. Az eseményt megelőzően került sor a Művelődési Ház Színház termében arra a gála műsorra, mely tanúbizonyságot tesz arról, hogy mennyi munka van a társulat tagjai mögött. Az évzáró műsorra egész évben készültünk, moldvai, bukovinai, illetve törökkopányi táncokkal, a vendégegyüttes pedig bökönyi, illetve bukovinai táncokat hozott. Itt a zenekar érzi, hogy mi hogy tudunk táncolni, és úgy illeszti ránk a zenét. A mi csoportunk ez egy nagyon összeszokott csapat, a próbák pedig viszont nagyon jó hangulatban telnek. A zenei aláfestés ilyenkor minden alkalommal élőben történik, ezúttal a Sárarany zenekar segédletével. Szerencsére sokszor van dolgunk néptánc együttesekkel, és szerencsére ide Tamásiba is többször voltunk már, úgyhogy vannak közös pontok, amit tudjuk, hogy hogy szoktak táncolni, vagy milyen dallamokat szeretnek, úgyhogy hát szerintem mindegyik együttesnél más és más, hogy mik az igények, hogyan tudunk alkalmazkodni, ez mindig egy folyamat, egy izgalmas folyamat, hogy összecsiszolódik a zenés és a táncos közeg. Tartottak egy próbát, tehát nem itt találkoztunk most először a műsoron, hanem két héttel ezelőtt itt elpróbáltuk a nagy részét. Úgyhogy akkor már megvolt, hogy milyen tempóban, milyen dallamokat kell játszani, úgyhogy most már csak a finom hangolás volt, meg még egy kicsi próba itt előtte, és akkor jól működött a műsor. A Pántlika Néptánc Együttes korosztályokra bontva 4 csoporttal működik. A Rügyecske csoportba járnak a legifjabbak, akik még csak ismerkednek a néptánccal. Az évzáró gálára összeállított műsorukkal megtöltötték a színpadot lelkesedéssel és jókedvel. A koreográfiát Kisné Kecskeméti Eszter állította össze, Tágasságot nekünk es címmel. Az ifjúsági korosztályt képviseli a Csillakír csoport, a Rozmarin csoport tagjait, pedig a felnőtt nők teszik ki, akik Horváth Tibor és Zók Éva Élet-élet, Betyár-élet című koreográfiáját mutatták be a közönségnek. A kamara csoport Taba Csaba és Fejér Erika Puccinai Nagyhegy alatt koreográfiájával örvendeztette meg a nagy érdeműt az évzáró műsor alkalmával. A délutáni műsort színesítette a Hölgyészi Székely Bokréta néptánc csoport műsora is. A Pántlika Néptánc Együttes továbbra is szeretettel várja új tagok jelentkezését, a 6-9 éves korúak számára szeptembertől a csoportot indítanak majd.